Batka Jenő gyermekorvosnál általában a reggeli órákban nagy a forgalom, érkezésünkkor azonban már üres a rendelő. A szakember egyelőre nem találkozott szamárköhögéses megbetegedéssel, ami, mint mondja, egy rendkívül makacsfertőzés hosszantartó tünetekkel. Elsősorban a légutakat támadja, és olyan köhögési rohamokat idéz elő, hogy végül is a oxigénellátási zavarhoz vezet. Ami nem kell mondani, hogyha valakinek nincs elég oxigén a szervezet működéséhez, akkor az bizony életveszélyes állapotba kerül, és elég magas a halálozása, magas volt a halálozás, addig, amíg védőoltást nem kapunk. A szamárköhögés az 50-es években okozott tömeges problémát. A védőoltást a 60-as években tették kötelezővé, melynek következtében évtizedekre sikeresen immunizálták a lakosságot. A betegség újbóli megjelenésének egyik oka, hogy a vakcinák nem adnak egész életre szóló védettséget. Szerepet játszik még, hogy sokat utazunk olyan országokba, ahol nincsenek kötelező védőoltások. A betegség valamennyi korosztályt érinti, ám a legveszélyeztetettebbek a csecsemők. A tünetek azokat a szülő észreveszi. Nyilvánvalóan ez a rohamban jelentkező köhögés és a behérlékezés tehezítő köhögési rohamok, szinte kék lesz a gyerek, bele lilul az oxigén hiány miatt, és azonnal mentőt hív, vagy viszi mindjárt ügyeletre, onnan küldik kórházba. Ezek kórházi ellátást igénylők, hogyha egy ilyen betegség kialakul. A legfiatalabbak védelme a környezetükben élők oltásával érhető el, amit a szülőknek a házi, a várandósok pedig a szülészorvos adhat. Az emlékeztető oltás az utolsó után 10 évvel lehet esedékes.